Szupi! Sziasztok! Megint sziasztok. Kuckós adást mutatok. Most már nincs annyira hideg, mert alapból 17-18 meg amúgy is össze vagyunk bújva. Dörgi. Persze, rá, aztán de... majd jó megráz az áram. De itt az alsóban egyébként meglehetősen jó idő van. Tehát igen, itt, viszont a stúdió még mindig ugyanolyan ronda. Igen. Ne arra gondjatok. Ne arra, hogy de holnap fogunk elkészíteni egy olyan műsort, amiben megmutatjuk nektek szerintem csütörtök, péntek, szombat, vasárnap, valamikor magasságában. Fel fog kerülni, igen. Tadám! Elmondjuk az igazságot, hogy mi történt itt az elmúlt egy hónapban, két hónapban, három. Mert hónapban. Van igazság, képzeljétek el. Oda át is, sőt, ide át is. Így van, és már a véremet is adtam a produktumért. Na most viszont egy jópofa hetinetessel fogunk újba jelentkezni, ez már ebbe a stúdióba a második, azt hiszem. És megsúgom, lesz megint Tesla. Lesz Tesla? Tesla. Ki rakta be? Lesz, csak nem Tesla, én. Lesz Tesla. Nem, én raktam be szerintem. Te be raktad? Hát akkor kétszer is lesz. Legelőször egy pici visszautalás megint az előzőre. Az előző hetinetesben mutattuk ezt a sárga, legújabb bosztoni dinamikus félharmonikusok, a legfurcsa. Tényleg nem győzzük elmondani, hogy mennyire csodálatos a technológia, de Ákos be van tojva. We are fucking doomed. Tehát, hogy itt végünk látszik, hogy meg vagyunk dögölve. Hát nézzetek már rá erre a gépre. Igen, és ebből nem kell sok, és csak egy kicsit kell felfegyverezni, és utána és... ennyi. Tehát így beküldöd egy városba. Hát ez csak ráugrik, ha vállamra meghalok. És a legrémisztőbb ugye nyilván nem csak az, hogy ezt meg tudja csinálni, hanem az, hogy ezt egyrészt egy program csinálja. Egy olyan program, ami automatikusan tanul, tehát ő ezt akarja csinálni. És meg tudja tanulni, hogyha változik a környezet. És lehet, tök jól lehet látni, hogy ebben azt hiszem itt elveszti az egyensúlyát, nem? A következőben, hogy de édesok, látik, hogy tiki-tiki-tiki-tiki, biztos. Engedni egy kicsit, mert lesz ilyen... Ez egy cseles videó, hogy főcím után vannak a blooperek. Ezek a blooperek. Szóval itt, nézd meg, hogy itt totyog egy nagyot. Rosszul sikerült. Ó, igen, hanyat akar esni. Hopp, sok lesz. Endre, sok lesz, Endre, fékezz, Endre. Ez nagyon jó. Zseniás, ez mindig örülök, akár egyszer megnézem. Fölraktuk a Facebook oldalunkra, és nagyon sokan lájkoltátok. Szegény óriás hasast küldött neki. Szóval be a balcsiba, mi? Ezért ez nagyon-nagyon rettenetesen félelmetes. És ez már itt van, tehát ez nem a jövő. Sőt, tehát ezt már egy éve elmondtuk. Tehát ez minden héten elmondhatjuk egy legújabb robotos fejlesztés. Igen. Itt van ez a jövő, és hogy megesz minket reggelire. Na, nézzünk a BMW-t. A Hajós András csinált egy BMW. Őt én bírom. Te bírod? Na abszolút, tök jó. Szerintem egy nagyon jó. És tudod mi jó benne, hogy nagyon jól tud ilyen intuitív, meg rögtönzött jellegű dolgokat csinálni, hogy annak nincs mesterséges érzésem. Szóval csinált a BMW-nek egy promo videót, amin az i3-nak a különböző zörejek, index, kaparás... Hangjaiból összerakott egy klippet. Nagyon jól van forgatva egyébként, szép a videó. Hát jól néz ki, és képzeljétek el, hányan megnézték már? 5503-an. Tehát ez olyan fura a számomra, hogy közben tényleg ilyen nagyon semmit mondó. Most nem mondok, magyar videókat, akiket megnézettséget tudnak produkálni. Ez egy szép, tehát persze nyilván értem, hogy ez egy reklám tulajdonképpen, de a reklámnak a legjobb változata, amikor tényleg ez a feature-et, vagy ilyen, nem is tudom, amikor ilyen nagyon szép, igen, és ugye ezzel demózni tudod a tulajdonságait is a kocsinak, tényleg egy tök jó átgondolt koncepció, viszont ez jellemző a reklám szakmában, hogy nem ez a nyerő. Igen. Tehát vagy szar csináljál, mert arról beszélne. És túl az arcába így bele. Vagy valami poénosan jót csináljál, mert ez úgy poén, hogy így megnézzük. Túl mély művészi. Ez egy beleélést igényel. Na mindegy, menjünk tovább, és csak egy kis szomorkás voltam, hogy ennyi idő, energiát ráadózni. 5500 úgy, hogy ez a hivatalos csatornája a BMW-nek. Amíg gondolom, azért csak tettek rá egy kis AdWords-ot. Valami 10 forintot dobjunk. Jó, egy-két napja került ki még csak, de szerintem ez akkor is gáz. És van rajta 76 like. Igen. Gondolod, de kimegy egy heti netesünk, és tök kicsi csatorna vagyunk, és a heti netes másnapra megnézik 5500-an. Igen. De mi vagyunk jók, akkor mégis ennyire jók nem vagyunk, lehet. Ezt akarod mondani. Most fölhívsz valakit telefonon? Nem, engem hívnak, de leraktam. Jó. A Balázsi Ádám az, nem? Balázsi Ádám. Igen, küldött nekünk. Akkor Balázsi Ádám. Akkor nem Ádám akkor nem Balázs. Ádámi Balázs. Ádámi Balázsi. Szóval Ádám küldött nekünk egy videót, amiben Audi... Hát A2 ez talán kicsit megvan már. Igen, a régi kupék a A2, hogy is hívják. Ezt én már láttam, ez legalább 8-900 lóerős. Négy kerekes autó. És a felvetésed miatt gondoltam, hogy beleteszem, hogy könnyebb vagy nehezebb négy kerekessel driftelni? Hát szerintem csak megszokás kérdése, én azt gondolnám. De nem lehet jobban kontrollálni az erőt is, meg a kanyarból való kijövetelt is négy kerékkel? Szerintem azért bonyolultabb. Tehát a hátsó kerékkel azzal egy egyensúlyt tartasz.
hogyha az első is elliftelődik, akkor szegénnyel azzal irányítasz is egyben. De nálunk ugye az a nehézség, az iMixetről van szó, hogy abban... No power, tehát az, pont az a baj, hogy ha nem találod el nagyon-nagyon precízen pont azt a sebességet, pont azt a kukrúrárugást, akkor vagy baj van, vagy semmi nem történik. Meg a kormányszög. Tehát az MX-5-ben a kormányszög nagyon zároska, és hogyha nem jön ki a tempóhoz, az a megfelelő kormányszög, nem tudsz rajta többet tekerni, akkor vége van, akkor kész. Igen, azért ne felejtsetek, hogy ezek a driftautók mind föl vannak készítve, gyakorlatilag persze. Ennyit tekersz rajta, és derékszögbe áll az első kerék. Viszont ezt látod, hogy neki mennyire kevés szögeket kell adni az első keréknek, kivéve ilyen visszafordítónál. Ugye a Ken Block videóban ott nézegettük, hogy mennyire vagány az, hogy tényleg tudsz ilyen rendes reverse entry csinálni, tehát hogy háttal érkezel be egy kanyarba, mert a kopra így mész be. Mert az elsőhöz behúzza. Igen. Tehát nem feltétlenül, inkább egyenes kor, tehát még nem, csinálnál egy rendőrkanyart, és így. És ez csak négykerekessel tudod, ezt nem igen, tudod. Ezt mondom a négykerekben, hogy szerintem ez az, amit könnyebben tudsz kontrollálni a négykerék miatt, mert húz. Igen. Ja, a drift az inkább tol, ugye a hátsó kerekes az tol, ez meg húz és tol egyszerre. Igen. De szerintem megszokás. Van egy nagyon jó technika, például a motorosoknál tanultam még, amikor motoroztam sokat, akkor ugye, hogy amikor fékezel, a Hondának volt egy ilyen fura ABS jellegű előképződménye, hogy miközben húzod a hátsó fékkel, nem, fékezel az első fékkel, akkor az egyik dugattyút a hátsó fékből egy külön körön, icipicit, és ezáltal az egész ugye alaphelyzetben nem így bukik előre akkor az autómotor, hanem így lesüllyed. És a súlyelosztás ezáltal sokkal kiegyensúlyozottabb lesz, és könnyebb volt vele menni, nehezebb volt vele megcsúsztatni a hátsó kereket, tehát nem paroltál ki. És ennek semmi köze nem volt az ABS-hez, mert nem a keréknek a forgását figyelte, hogy megállt-e vagy nem, hanem egész egyszerűen csak elősegítette a fékezés plusz körrel, de közben nem húzott olyan nagyot hozzá, hogy hátul kifaroljál. Is blokkoljon. Igen, ez valami kicsi kis dugattyú volt? Kisebb volt, mint a rendes hátsó dugattyú? Nem, szerintem én úgy emlékszem, hogy úgy volt megoldva, hogy három dugattyú volt, és akkor az egyikhez ment egy külön kör. Azt hiszem. Ez tök jó. Automata hólánc. Itt nem írtunk nevet, ki lehetett az? Ez nekem nagyon megtetszett, én voltam, nagyon megtetszett az ötlet, hogy gyakorlatilag annyit csinálnak, hogy egy kis automatikával egy pici kereket hozzányomnak a gumihoz. És bedobja alá. És az elkezd pörgetni egy ilyen láncos valamit, és haigálja alá. Valaki folyamatos egy szőnyeget tenne mindig benne. Mindig raknának alá egy hogy ez tetszik. És ugye ez mondjuk csak akkor működik, akkor jó, amikor már elforog a kerék, tehát igen. Vagy elkapar, vagy folyamatosan tud menni, és akkor dobálja alá a láncot. De ez hatalmas. De szerintem álló helyzetben is, mert ugye folyamatosan oda nyomja elé, miközben a kerék próbál van, elkapni, és begyűri maga alá. Így van. Hát tulajdonképpen tök jól. Tudod, milyen egy kicsit, mint az amerikai zsaroknak az ilyen elfogó igen. Valamelyik automatikájú, csak pont az ellenkező. Ez láttad aztán nagyon durvát, amikor egy ilyen hálót dobnak rá tulajdonképpen az elé, és egyszerűen belegubancolja a kereket, igen, és annyira begyűri ott mindenbe maga alá, hogy nem tud megmozdulni. És ez tök jó, mert veszélytelenebb jóval, tehát nem egy ilyen szöges valamiről van szó. Hát ez jó. Hát ez... Ugye, hogy jó pofa? És igen, akkor itt vannak különböző meg lehetne oldani a magyar budapesti FKF-nek azt az egyetlen egy reggelét, amikor a hóesés leesik, az a 17 méter. Fel vagyunk készülve a térre, csak a hóra nem számítottunk. Tegnap láttam, november, hanyadika van? Ilyen 20 környékén 21. vagyunk. Tegnap láttam, ment fölfelé az Istenhegyén egy hótakaró. Hótakarító, na ezt akartam mondani, és láttam már autókat lefele jönni a normafáról, akinek icike-picike kis hókéreg volt már. Azt a, én most láttam egy élőképet a normafáról, és marha nagy hó van. Igen? Az azt jelenti, na, a dobogókon láttam, hogy ott olyan fehér, na maradjunk ebben a marha nagy hó. Szóval Tesla, mert hogy track, Tesla. Igen, de dupla videó ugye, most már valószínűleg láttátok ti is egy héttel ezelőtt körülbelül a Tesla bemutatta az ilyen szemétrákot, hiszem úgy hívják az igen, amerikaiak. Közepes méretű a, valami. Hát tulajdonképpen egy kamion, de ez a kisebb fajta kamion, meg annak egy még kisebb változatát. Igen, azért szemétrák, azért nem való teljesen open roadra, mert hogy nincsen benne hálófülke egyelőre. Aha. Minden hely kellett az akkumulátoroknak, és ezért erre a hosszú távú. De valami nagyon durva, 1000 km fölött itt tud megtenni. Hát én 800-900 km-t számítva.
És amúgy is bődületes teljesítménye van, itt látszanak ilyen apró adatok. Elképesztő, hogy 5 másodperc 100-ra szól ilyen. Egy kamiontól, és külön volt a szem adat arra, hogy ha megvan pakolva, nem tudom, 10 tonnával, vagy egészen horror. Akkor is egész durva. Akkor is egész durva gyorsul. Igen. Figyelni kell majd az sztrádákat lassan, mert hogy igen, igen. Egyébként a kamion, hogyha nincs megrakatolva, akkor a mostaniak is jól mennek. Azért igen. Egy ilyen másodpercet nem tudok, de azért egy személyautót igencsak megszorongat. Igen, csak ugye az elektromos motorok az nem óriási abszolút, nagy, abszolút. És hogy nulláról. Igen. Na és itt az volt ugye a poén, hogy mindenki azt hitte, hogy hát jó, oké, teherautó, jó, nem rossz az, ez az újfajta közlekedés, és nagyon ügyesen játszott el egyébként a barátunk, hogy hát jó, akkor egy volt, és akkor tudod, ez a Steve Jobs, még valami van itten, és igen. Akkor tekerél oda bele. Ennek van egy külön feature videója, amit csináltak. Hát mindenki élteti most ezt a paraméterek meg specifikációk alapján, de ugye ez egy olyan cucc, ami 2020-ra van tervezve. De az itt van egy köpetre, autógyártási szempontból. De azért az akkor is két év. De igen, de most az az érdekes benne, hogy itt a prototípus, és a prototípussal a nulláról 100-ra való gyorsulást 1,9 másodpercre vitték le, azt hiszem 2-3 volt eddig a... Igen. A bármi más, nem tudom, hogy az is elektromos volt-e, vagy benzines. Merikre gondolol. Hát nem tudom, hogy ki volt eddig a bajnok. Ki volt a bajnok eddig? Hát itt most ezt, ahogy is hívják, hasonlítgatják a Chironnal. Aha. És ott ugye az a deadly point, az utolsó bökés a szívbe, hogy ez az 3 millió dollár, ez meg 200 ezer. Most már nem azt mondtam, hogy van millión, de nem, az 3. Az 3 millió dollár, igen, ez pedig 200 ezer dollár környékre tervezik, és ez egy négyüléses autó egyébként. Hát szóval igen, de olyan a régi Civicnek volt, hogy a Roadster, ez már eleve. Nem, Civic, hogy hittek a régi? CRX-nek volt az a kis műanyag padocskája. Igen, ezt mondták, de hogy egyáltalán gondoltak arra, hogy lehet, hogy oda be lehet egy láb nélküli embert préselni. Ez azért lesz jó, mert elmész egy... 10 ezer newton-méteres nyomaték. 10 ezer! Ezt még ilyet, soha ilyet még nem hallottam, hát gondolom, igen, nem tudom, ipari gyártás technológiával lehet ilyet hallani. Fogalmam nincs, hogy az, amit akarnak csinálni, milyen gumit szánnak. Hogyha elmegyek inni vele egyet, és egy Tesla, ugye most már azért az autonóm vezetéshez nagyon közel állnak. Haza tud vinni. Haza tud vinni, és a részek havarokat is be tudom hátra zsúfolni. Így van. Téged, amikor megiszod a magad sörét, ugye, mert hogy és gyorsunk egy 1.9-et itt a Rákóczinak. Egyből kirakod. Szóval azért ez megint csak egy következő mérföldkő lehet, még akkor is, hogy szerintem azért ez nagyon durván előrehozva. Tehát 2,5 év múlva, vagy 2 év múlva fog megjelenni egyáltalán. Igen, de szerintem az autógyártás technológiája. Jó, de jól van, hasonlítgatja össze, ami viszont már itt van, létezik, és ha van 3 millió dollárod, meg azért a 2-3 és a 2-6 közötti időket azért a különböző Porsche-kkal, sok minden tudja, egyéb sok persze. Minden autóval meg lehet csinálni, de azért a 2 közelében még nem ment eddig senki. Igen, közel. Viszont itt megint a hatótáv lesz nagyon durva egyébként. Ez itt is ilyen 1000 kilométer. Azt hazudják, hogy 1000, akkor valószínűleg erre emlékeztem, hogy 1000 kilométer. Mert hogy kell bele a nagy package, you know, ha már az benne van, akkor tudunk vele menni. 200 kWh. Ugye a mostani Tesla S-ből a legnagyobb az a 100 kWh-s. Ja igen, mondta is a... 200 kWh-s. Azt hiszem, hogy a másik videót kattintsad le gyorsan. Igen, a... MKBHD. Ezt nem, sose tudom, hogy mi az a... Minek a feloldása az MKBHD. Nem akarom, jó ez nekünk így. Mindjárt szóval... Én bírom egyébként a csávot. Fekete srác, aki nem tudom, óriás lapát kezében vannak, van vagy 4 méter magas. Gyönyörű videói vannak, nagyon csak reddel forgat, és amúgy van egy Teslája. Igen, igen, és hogy ő mondta, hogy akkor ezt most úgy hívják, hogy már most nem tudom felidézni, majd nézzetek meg a videóban, mert hogy ugye a 80D-nek is megvan határozva, hogy mi a kilovatt, meg a D, mint... Dynamic Double, nem tudjuk nem feloldani, tudom, de valamelyik a kettő közül. Már megfejtette, hogy mi lesz a neve akkor az új autónak valószínűleg, mert hogy hát meg 200 kW, akkor tehát az 200 nem tudom, DD, nem, azt hiszem T, mint T, mert hogy triple, azt hiszem a D, mint igen, double, azért, mert double van. Hajtása van, és akkor T, mint triple hajtás, mert hogy azt hiszem a hátsó kerekeknél egy-egy motor, egy-egy van, meg előre egy motor, igen. Igen. Na, ezt külön nézzétek meg egyébként ezt a... Nem, hogy hívják? Még egyszer? HKBHD... MKBHD. MKBHD. A srácnak nézzétek meg a videóját, mert... Marcus Brownlee. Ha angolul beszéltek persze, mert nagyon jól értekezik arról, hogy mik... Igen, egyébként neki amúgy is nagyon jó meglátásai vannak mindenféle termékkel kapcsolatban. Van egy nagyon jó sorozata, arra nézzetek rá, a saját videói között arra keresetek, hogy Dear. És csinál különböző Dear Samsung, ja, igen, Dear igen, Twitter, igen. És akkor mindenkinek elmondja, hogy mi a hányás a igen. Termékeikkel kapcsolatban, hogy mi kéne javítani. Azt már tudod, 15 percet vettünk föl, és a felén se tartunk. Nem baj. Kanadai Road Rage. Egy nagyon durva Road Rage, gyerekek. Motorral megy a srác.
És hát lehet látni, icipicit följebb tekered. És egyébként ez biztos, hogy Kanadában van? Abszolút, nézd meg, majdnem elcsapja ezt az autót. Igen, én ezt láttam. Garantáltan tuti biztos, hogy Kanadában van. Most olyat fognak verekedni, olyat rágyelnek. Olyat rágyelnek. Annyira tündéri volt ez a megfogalmazás is, hogy nyilván a kanadaiakról az a hír járja, hogy sokkal békésebb, nyugodtabb, kedvesek, szeretik. Igen. És hát a Rózsics abból áll, hogy a szegény bácsi motoros, megáll a motorost, a kb. Így dobog a szíve, hogy úristen, majd meghaltam, és a bácsi odajött, hogy Jól vagy, Tibike, ne haragudj! És erre mit válaszol a motoros? Ne haragudj, én hibám, túl gyorsan mentem. Túl gyorsan jöttem. El tudod ezt képzelni mondjuk Oroszországban, de mondjuk Magyarországban, Nyugat-Európában, a világon, bárhol máshol. Törött tor meg minden. És körülbelül egy 10 percen keresztül nyugtatgatják egymást, hogy nem, igen, ne haragudj, tényleg, take care, legyél, jaj, óvatosan van az úton. Annyira édes a bácsa fekete cipőjével, fehér zoknival és térnadában. Igen, 6-szor kezet fognak, ne haragudj, jaj, ne haragudj, meghívhatlak egy sörre. Kanadai road rage, mi? Ez nagyon jó, ez nagyon tetszett. Milyen most? Sikló, ernyős vadállatkodás ez következik, nagyon szép, ezt te küldted. Én küldtem. Be. Nagyon-nagyon szépen. Sova küldted? Hova küldtem volna? Hát hova máshová, mint a heti kukac, hyper.hu. És úgy írjuk a hypert, mint mindig. Tedd már meg, hogy megnézed. HYP kötőjel R. .hu. Ezt most tedd meg, hogy megnézed, ezt a Márknak mondtam, mert szerintem még mindig nem. Szóval de szép felvételek. Sikló ernyős felvételek, azt hiszem 4 helyszínen csinálták. Aha. Ebben megint ugyanez volt, hogy nézd meg ezt az energiát, amit tényleg rendes operatőrök, rendező, ki van nagyon találva, nézd meg milyen helyszínen, hogy elmegy. Igen. Ezeket le kellett, szerintem ez engedélyeztetni. Ez biztos, hogy van, igen. Hát négy különböző helyszínen forgatták, és megnézték 533 ezzel, ami rengeteg, szép nagy szám, de azért általában azok az a nagy youtuberes, nagyot menő youtuberes filmekhez képest semmi. Hogy a beugrasz a medencébe. Hát nem ugrik be, csak így végig. De jó. És hát nézd meg, hány fecsi felvétel. És akkor nézd meg, ahogy itt átmegyünk, keresztbe átmegy, és akkor onnantól kezdve ott. Igen. Annyi klassz dolgot tettek bele, annyira gyönyörű, és közben a zenéje, már Spotify-on megkerestem, zseniális zenéje nagyon is van, szép. Nagyon tetszik, most ez az aktuális kedvencem. És majd mindjárt visszamegy a tengerpart, nekem az nagyon tetszett. Kis síelős helyszín. Aha. Azt hiszem, hogy van egy rész, amit talán Brazíliában forgattak, és a tengerparton. Gyere. De figyelj, egyet gyönyörű, nézd meg, és közben ugye egy kamera, másik gondolom egy drón, az meg ugye jön vele szembe hátrafele, hogy itt most ezt egy taruval lógatták be, és át vagyunk verve, vagy pedig tényleg ügyesen a tengerparti széllel megállt, ezt nem tudom, de durva. Remélem nem ez. Mit a popót akartam? Poksi a tengerparton. Figyelj. Ne! És kinyitja a csajnak a bikini felsőjét menet közben. Mennyire durván kell tudni ehhez kontrollálni. Aztán. Valószínűleg 47-szer vették föl, és 50-szer rúgta segbe szegény csajt, és sikerült egyszer így fölvenni. De már ezt vissza kell. Rúgta a segbe? Biztos csak, hogy rúgta. Nem kell már belemenni ebbe a... Jó, tudod, ne arra, egyébként is izé vagyunk. Family Chris, friendly. Family friendly, ez Christian Channel vagyunk. Szóval ezt most még egyszer. Bámulatos. Nagyon ez, jó. Ez nagyon ott van. Nézzetek meg az egész videót, link természetesen a leírásban. Hihetetlen helyszínek, nagyon szép fotózás, ezt egyszerűen látni kell mindenkinek. NASCAR utolsó kör. Nem a Máté küldte, mert egyébként időzítettem neked direkt erre az időpontra. Aha, azt hittem, hogy már elkezdtem nézni. Lőrinci Máténak a minden szombaton közvetít, és újraindítás, bocsánat, megemeltem egy pillanatra. Utolsó kör, vagy utolsó körök, azt hiszem, hogy az utolsó körre indítják pont újra. És előtte sárga zászló volt, ergo mindenki össze-vissza van a mezőnyben, ki gumit cserélt, ki nem cserélt. Azt hiszem, Máté kiment a boxba előtte. Na és ilyenkor egyébként fehér és zöld zászló egyszerre? Vagy hogy van, hogy igen, de ez egy jó kérdés, nem tudom. De a lényeg az, hogy újraindítják, és már itt is, már egy icipicit visszamegyek, mert le maradjunk a lényegről. 11-nek indul újra. Igen, látom, nem. De kb. 11 kell, hogy legyen, nem tudom, hol van a Máté. De hogy is második. De azért, mert már ez visszajátszás. Visszajátszás. 11-nek indul. Az első kanyarban már fog kb. 4-5 helyet, vagy talán még többet is. Mindenki fölcsúszik, ő meg nagyon szépen bent szűken tartja, tudja aha. tartani. És nézd meg, itt ha jobban jön ki, itt kénytelen volt elvenni emiatt, de utána ő is kénytelen felcsúszni, a Máté padlogázzal tök jó, ki tud. Ha az nincs, akkor megnyeri baszki az egész futamot. És ez top split, úgyhogy azért itt már kemény. Aha.
És itt is és egy, így második itt pont második, de még őt is meg tudta volna csípni. Ez egy well done volt. Nagyon szép. Nem is médium, ez egy well done. Cipőtalpa sütve. Érti, aki érti. Na, ezt te voltál. Igen, de ez igazából csak egy ilyen apró kicsi poénka. Ó, mutattad már. Mivel, remélem nem szívesként, hogy vegyek egy ilyet. De mindenképpen szeretnél. De mennyibe kerül egy ilyen? Fogalmam sincs. Olvastam, azt hiszem $100, tehát annyira nem is vészesen drága, de az a lényege, ugye, amit itt látjuk, hogy ez a torkalapács, az a Mjölnir, és annyi tűnik, hogy picit rövidebb a nyele, de ki tudod nyitni, és ez egy szerszámos láda, igen. És a nyél, ami áll ki belőle, az egy kalapásnak a nyele, és akkor készen van. Ennek a nyele? Még lehetett volna egy jó véső is egyébként. Igen. Jól néz ki tényleg. Na, szóval szülinapom most volt a következő. Ja, srácok, kérem szépen. Itt van kinyitva is. $100. Aha. Tök jó. Hát, hogyha jó minőségű... Jó, hát nyilván gagyi műanyagból van, meg nem, ezek nem jó minőségű. Nem, de $100, az figyelj, nem majdnem 30 000 forint. Jó, most már csak 25 ezer. Ez csak a poén kedvéért, tehát igen. Itt látszik, hogy ez a rassz is valami. Hogy emeled meg? Tehát... Hát ez az. Lesz a feje így. Hát nem, ez csak tort tudja a ribbin. És megkérhetnénk, hogy tort legyen kedves, fönt egy kicsit segítsenek ledeket beépíteni. Van még egy kis meló, igen, legyen kedves. Bár elég precíziós. Te voltál ez is, nem? Igen. Itt nem akarom nagyon bőlire ereszteni, itt egy Sennheiser találmányról van szó, ami először azt hittem, hogy csak egy füles lesz, meg valami aktív cucc, amivel tudsz olyat csinálni, nyilván vannak benne kis mikrofonok. 3D audio experience? Igen, igazából azt tudod vele csinálni, hogy elnémítod a környezeti zajt, és föl tudod állítani maximumra, egészen addig, hogy erősíti neked a környezeti zajt. A kettő között tudod állítani. Aha, aha. És ezzel ilyen nagyon messzi beszélgetéseket ki tudsz hallgatni, és gondoltam, hogy ennyi, de nem. Itt arról van szó, hogy ezzel tudsz felvételeket csinálni úgy, hogy videóhoz úgy vesz föl hangot, ahogy ezen beállítod, és különböző irányokból. És ez a videó azért érdekes, mert itt Lou előadja nekünk azt, hogy csináltak videókat, elkezdik a hangokat bejátszani, de nem mutatják hozzá a képet, és találti, hogy hol vagy. És valami eszméletlen jó, tehát ilyen hidegrázósan jó. De ezt, ezt nem értem még. Esik az eső, ez ilyen olyan, mint hogy az erdőben lennénk. Most az aha. Elsőt árulom, és kijön a kép, és egy erdő. Aha. De nagyon jó hangminőségben 3D skineket vesznek föl vele gyakorlatilag így, és szenzációsan jó. Úgyhogy szerintem ebből majd ezt a darabot, ahol itt ezt elkezdjük bejátszogatni, ezt Márk legyél kedves berakni. Nem fogod most meghallgatni, úgyhogy most hidd el nekem, hogy eszméletlen jó. Akarok ilyet. Aha. Nagyon jó. A metróba, mit tudom, ilyenek föl van a fél. Aha. Szuper jó. Na, ennyi. Jön a karácsony, gyerekek, jön abszolút, a karácsony. Abszolút, ez mind, ezt mind azért rakjuk be. Kosta Zoltán küldte. Jaj, de cuki volt ez a Nem vagyok robot captcha. Ugye, és van hozzá egy robot, ami megcsinálja. Építettek hozzá egy robotot, de annyira béna, és szerintem valami kis tiki is van, mert le van takarva a robotnak a hátoddal, pont oda van rakva egy táska. De a lényeg az, hogy ettől függetlenül ez egy robotkar. Azt mondta, csak a súlyozás miatt. Lehet, de egy ilyen gyanús, hogy ott pont van valami, amit ott letakarja, de... És akkor próbálja előadni, hogy ő nem robot, és megy is neki. De ő mégis robot. Egyébként pont egy ilyen robotot árultunk régen, ez ilyen 6000 forintos és kis robotkar. 10 millióan nézték meg Jézus ezt. Egy rövid kis klippet. Na, szegény, hogy is hívják. Nem múlhatna tőlük. De mindenki se tudna jó. BMW Magyarország. Jó találat volt, köszönjük szépen. Kedves Zoltán, és aztán... Kipufogó erőpróba, Barna Ádám tollából. Ezt mondjad kérlek szépen, hogy ki küldte. A lengyelek. Hát ki más, mint a lengyelek? A lengyeleknek érdekes egyébként, az autókultúrájuk sokkal jobb, mint a miénk. Így van. Eszméletlen jó autóik is vannak, meg áldoznak is rá időt is, meg energiát is, meg pénzt is. Meg azért közelebb is vannak a tutihoz, tehát nekik a német piacról könnyebb az ilyesmit. Hát igen. Ja, meg arról is beszélve, hogy 50 millióan vannak. Igen, leginkább talán ez. Szóval építettek egy kis szerkezetet, ami hát a Lada az nagyon durván nyert. Nagyon, de majd azért a hanggal együtt hallgassátok mindenképpen, az nagyon klassz. Még nézzetek meg az eredeti videót a telegrásból. Aztán itt már vannak nagyobbak, amivel kicsit megküzdenek. De nagyon jó, maga az ötlet is, nem? Hogy mennyire tud fújni egy nagyon ilyen... Nagyon vicces. Ez igen, itt most furi. Felsejlik a távolban a citromsárga ladám, ami 3 méterről a gatyaszárad így járt, hogyha megálltál mögötte. De az a hangnyomás miatt? A hangnyomás, kipfogó miatt. Is, hát meg a hangnyomás is, de a kipfogó, hát gyakorlatilag egy egyenes cső volt rajta, meg két ilyen átmenő dobszóval sem. Nagyon komolyakat tolnak időnként. Hát most már ebben nézd meg, tele van téglával, és még rajta 3 igen, hát ez van vagy 30 kilónyi cucc. És elfújja.
Nagyon komoly. Látod, mondtam, a Lada. A Lada. Őt is a Lada. Hát gondolom, azért, mert baromi jó van a teljesítmény, meg az, de nyilván ezek tuning autók. Ők is imádják, a szomszédok imádják. Abszolút. Azt, amikor eljön otthonról. Az Acska József pedig folyadékhűtés, és azért tettem, hogy picit érdemes lenne nektek vitázni főleg egyébként, mert én annyira nem vagyok benne ebben a részben már. Nyilván mindenki a kommentelők elkezdte mondani, hogy a víz, meg minden át, ez rövidre zárja az egészet. Nyilván ez ugye folyadék, mint tudjuk. Igen. A folyadékhűtésben pont az az egyik legfontosabb dolog, hogy tudnak olyan anyagokat most már csinálni, amelyek nem vezetők például. Igen, de már nagyon régen láttunk ilyen videókat ásványi olajjal, és egyébként a legdurább hűtés, amit eddig láttam, az kókány volt, és egy ilyen 5,7 kW-os klímaberendezésnek a beltéri egységét mártották bele ugyanabba az ásványolajba, ami alatt ott volt a berendezés. Aha. Na, de azzal nem olyan lett versenyezni, ez nem az a... szép is. Igen, ez szép, és tényleg tök jó a videó, de a maga a gondolkodás meg az, hogy ez a fajta vízhűtés mi, hova el tud menni. Nem víz, olyan. Találtam egy... Bocsánat. Találtam egy nagyon érdekes cuccot hozzá, a 3M fejleszt ki egy olyan folyadékot, vizet. Ami nem víz, igen. Vizet, ami kifejezetten erre a célra való, és mindenféle videókat láttam arról is, hogy akár komplet szerverparkokat ezt akartam mondani, helyeznek. Hogy azt képzeld el, hogy mint körülbelül... Mint egy ponty neveld, baszki, gondolatilag úgy néz ki. Körülbelül 10 évvel ezelőtt nekem volt szerencsém dolgozni egy olyan cégnek, akinek a nevét nem árulom el, de nekik itt van egy szerverparkjuk Budapesten, aha. És a tűzoltó berendezés az egész konkrétan így működik ott. Hogy volt próbariasztás, és ömlött le a tűnő valami szerverekkel, és olyan, mint hogyha nem tudom, akkumulátorszorban nyújtál, és közben ott ragyogott meg a dolgai. Szóval igen, a folyadékhűtésnek egészen új dimenzió is tudtam már nyílni. Visszatérve pillanatra az, amit találtál, én meg tudod, hogy láttam, hiszem, hogy a Victor Hugo utána volt a dolgai, vagy a Villanelle-ben megvezetett. Úgyhogy a rúgat meg volt a gyoltás, hogy az oxigén kivonja a víz. Aha. Tehát oxigén elvonással csináltak, mi a szűkigén tudtak csinálni. Szalagyik. És nagyon-nagyon speciális, hogy prototípusa volt arra kidolgozva, hogy ki és mit tudod, hogyan tartottam át a nehézségben. Mert véletlenül elromlik a berendezés, vagy pont akkor ott van szerben, nem tudom, hogy külök, hogy a bajba kerülnek, egy hívni. Igen. Szóval... Nem gondoltuk volna még... Mondd el még egyszer kérlek, hogy hova küldjétek most a jó kis legújabb találmányt? A kukacomra, a heti kukacomra küldjétek. Heti kukac, ány, jól ült a zsámám. Na megyek edzeni, hello! Csá!